Üdvözöllek benneteket, kedves Karizma Podcast hallgatók! Itt vagyunk a mai friss adással, amelynek központi témájául a technológiát választottam, mégpedig azért, mert az elmúlt évtizedekben is, az elkövetkezőkben pedig még inkább a technológia hatalmas változásokat fog eredményezni mindannyiunk életében. Éppen ezért ma a jövőt fogjuk fürkészni, mégpedig a technológia jövőjét, és azt, hogy ez hogyan fog hatni ránk emberekre. És ehhez hívtam egy híres és elismert, vagy ismert és elismert vendéget, így is mondhatnám, de mielőtt őt bemutatom nektek, hadd kérjek meg mindenkit arra, hogy ha még nem iratkoztatok fel a Karizma Podcastre, akár Spotify-on, YouTube-on, Apple Podcast-on, akkor most bátran megtehetitek. Ezzel segítetek abban, hogy minél több emberhez eljussanak ezek a beszélgetések, amelyeket itt minden héten megosztunk. Szóval jövő és technológia. A vendégünk Rab Árpád, jövőkutató, trendkutató, meg fogjuk majd beszélni, hogy mi a különbség a kettő között, és nagyon sok titulust és pozíciót mondhatnék róla. Ő azt kérte, hogy ami nála most az egyik legfontosabb az életében, az az, hogy a Nemzeti Közszolgálati Egyetem Információs Társadalom Kutató Intézetének a tudományos főmunkatársa. Árpád, nagyon örülök, hogy itt vagy, és összetudtuk hozni ezt a beszélgetést. Én köszönöm, hogy elhívtál magadhoz, ez mindenképp megtisztelő, meg tudom azt, hogy milyen, hogyha az ember a saját gyermekéhez közel enged valakit, úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt lehetek. Nagyon szívesen, én biztos vagyok benne, egy zseniális beszélgetésünk lesz, amiből a hallgatók nagyon sokat fognak tanulni, és ha már technológia, akkor itt fontos megemlítenünk, hogy erre az adásra már előzetesen egy szponzorunk is felkapta a fejét, mégpedig a Protector, ők is ugye TCH, ők is technológiával foglalkoznak, ők egy olyan cég, egy olyan csapat, akik egy ingyenes közösségi tudásmegosztó platformot fejlesztettek, és hogyha bárki beregisztrál, akkor több mint 100 videóhoz férhet már hozzá, ahol IT-ról, az IT üzleti és technológiai hatásairól tud tanulni, és nem csak egy platformot fejlesztenek, hanem egy közösséget is szeretnének felépíteni, a technológia az IT köré, szóval protector.io, nézzétek meg őket, ők támogatják a mai műsorunk elkészültét. No, de akkor vissza hozzád, Árpád, technológia, technológia jövő. Az első, ami nekem azonnal beugrik, amit hát mondhatom most már talán, hogy évek hosszú sora óta hallok, hogy a technológia az exponenciális ütemben fejlődik, de mi szegény homo sapiensek csak lineárisan tudunk gondolkodni. Egyrészt, hogy az a kérdésem, hogy te mit gondolsz erről a mondatról, mondhatni akár közhelyről, másrészt, hogy mi ennek a valóság alapja, van-e valóság alapja, és mondjuk esetleg példával tudnád ezt nekünk szemléltetni? Először is köszönöm a dicsérő szavakat, amiket mondtál, most már ilyen nagy elvárásoknak kell megfelelni. Rögvest egy nagyon jó, de nehéz kérdés annyiban, hogy szerintem lépjünk egyet hátra. Az ember, mint faj, úgy szeretem szemlélni, vagy egyetem beszélni róla, de egy eszközhasználó faj. Az, hogy eszközök és technológiák össze szoktuk mosni, de azért néha jó különbséget tenni. Mindig ahhoz, hogy tehát számunkra az eszközök vagy a kultúra az egy túlélési stratégia, egy fegyver. A kultúra az nem csak a szórakoztatásról szól, hanem ez egy fegyver. Az ember faj ezt használja. Mindig az adott kihívásokat, amiket lát maga körül, azokat igyekszik megoldani, vagy a viselkedés megváltoztatásával, vagy a technológia használatával. Általában és leginkább ez a kettő együtt játszik. Kifejlesztünk technológiákat, az megváltoztat minket, de mi meg visszahatunk a technológiára, magunkévá tesszük, emberközelivé tesszük, és akkor kölcsönösen formáljuk egymást. Ezek a változások mindig zajlottak az elmúlt több ezer vagy több száz évben, de valóban felgyorsultak az utóbbi időben. Ez nem azt jelenti, hogy a technológiák gyorsultak fel, hanem az, hogy nagyon összetetté vált a világ az elmúlt 150 évben, igyekszem nem túl gyorsan válaszolni és kis előadást tartani, de hogy arra van szükségünk most, hogy gyorsabban fejlesztünk ki technológiákat, és ez annyira gyors lett, hogy most már átlépte azt a generációs tudásátadási ritmust, amit eddig megszoktunk. Tehát eddig kifejlesztettünk egy technológiát, egy generáció kitanulta, megtanulta, mi a jó benne, mi a rossz, és úgy adta tovább. Most már viszont egyszerre kapják generációk, most már
nem 125 év, vagy 50, vagy 25, vagy 5 év alatt terjednek el technológiák, és ez nagyon gyors. Ez, erre ilyen szempontból igazad van, a változás gyorsabb, egyszerre kapjuk, használat közben tanuljuk, és ez feszültséget tölt el minket. Másrészt most erre van szükségünk, mert egy nagyon gyors, összetett világban kezdtünk el élni azzal, hogy összezsugorítottuk a bolygót, és nagyon sokan lettünk. És ez azt is jelenti, szóval ezt szoktam gondolkodni, amikor a szüleimmel időt töltök, és beszélgetünk technológiákról, akár interneten mutatok nekik dolgokat, hogy olykor meglepődök, hogy nem értik ezt, amit én mutatok nekik, és mert a nyitottság sincs annyira meg a részükről, és az szokott ilyenkor felmerülni bennem, hogy vajon én sem fogom érteni azt a technológiát, amit majd az én gyermekeim használnak, mert mit gondolsz? Így lesz. Ez van. Jaj, jaj. De van különbség azért az értés és a szeretet, vagy mondjuk az átlátás között. Tehát van ennek egy pszichológiája is, hogy bizonyos korig az ember teljesen természetesnek vesz technológiákat maga körül, mert azokat már ott látta. Úgy nevelkedik fel, hogy ezeket látja. Az autót, vagy akár a számítógépet, vagy előtte a kőbaltát. Utána jönnek azok a technológiák, amikor már hogy mondjam, működik az agyunk, növekszünk, és bejön egy új technológia, általában örömmel fogadjuk, megnézzük, hogy mire tudjuk használni, és magunkévá tesszük. És utána viszont jön az az emberi élet ívében, hogy már megvannak a kialakult megoldásaink sok mindenre, a kommunikációra, a bármire, és akkor bejön egy új technológia, és akkor már kérdéseket teszünk fel neki, hogy ez biztos megoldja-e, jó-e ez nekem, és akkor már nem érzékeljük annyira. Tehát az, hogy mennyire természetes a technológia, az tényleg függ attól, hogy mikor fogadjuk be, és hogy milyen környezetben. Egy számítógépet meg lehet tanulni úgy is, hogy megtanulom algoritmikusan, hogy ha ide klikkelek, megcsinál valamit. Aki ebben nevelkedik, amikor ránéz, akkor tudja, hogy ezek ablakok egymás mögött, azért valahogy érzi az operációs rendszer működését, stb. És ezért, ha van valami probléma, akkor meg tudja oldani konkrét tudás nélkül is egy általános tudással. Hát valószínűleg az lesz nálad, hogy bejön majd egy új technológia, nem tudom, hologram vezérelt orvos jelenik meg a szobát közepén, és kezelni fog téged, ami igazából már létező technológia, akkor nem, elsősorban nem az lesz, hogy nem érted, hogy ez hologram, vagy hogy ez most úgy működik, hogy távolról egy mesterséges intelligencia te adataid alapján profiloz egyet, és megmondja, hogy mennyi gyógyszert vegyél be, hanem első körben az lesz, hogy ez már neked nem tetszik. Hát jobb volt az emberorvos, tudom, hogy nem lehet, de azért. Utána meg lesz az, hogy oké, ezt már nem is értem, hogy ez miért jó neked. Inkább így szokott felmondani, hogy mi ebbe a jó? Ezt a kérdést szoktuk feltenni. Magának a technológiának a működését azért rég nem értjük, és nem is lényeges. Tehát az ember a lényeges. A tévében nem az a lényeges, hogy egy fényt, hogy nagyon-nagyon gyorsan megy, hanem nézzük a tévéműsort. Azt, hogy egy hologramot én nem tudok létrehozni, de társadalmi szolgáltatásként tudom használni. Tehát ilyen értelemben az magát, a technológia működését nem fogod érteni, mert eltávolodott. Egyikünk sem érti. Már az, aki fejleszti, az is csak egy részét. Valószínűleg hamarosan lesznek technológiák, amiket már nem fogsz szeretni. Azt fogod mondani, hogy neked erre jobb megoldásod van. És lesznek olyan technológiák, amiket el fogsz utasítani, mert azt mondod, hogy ez nekem nem kell. Ez már sok. Valamibe sok. Vagy valamibe kevés. Nézzünk akkor egy konkrét ilyen technológiát, ami ugye, ha jól tudom, akkor a 2008-9-es pénzügyi válság után jelent meg először széles körben, ez pedig az állítólag Satoshi néven futó projekthez, vagy emberhez kötődő Bitcoinnak a feltalálása, amiben szerintem nem is annyira maga a Bitcoin a legnagyobb újdonság, hanem a mögöttes blockchain vagy blokklánc technológia. Ez már megint tipikusan olyan, hogyha amikor a szüleimnek próbáltam erről mesélni, akkor nem értették, és már abszolút nem volt meg a nyitottság. Az a kérdésem hozzád, hogy számodra mit jelent a blockchain, a blokklánc, és te mit gondolsz ennek a jövőbeli hatásáról a társadalomra nézve és ránk nézve? A blokklánc ez tipikusan olyan technológia, ami most, hogy mondjam, szexi és elterjedt, sokat beszélünk róla, mint a mesterséges intelligencia, de kicsit olyan, mint a Yeti, hogy nem látta senki meg blokklánc alapon fejlesztek, de az mit is jelent meg? Mutasd már egy blokklánc alapon működő szolgáltatás, akkor mindig eljutunk a kriptovalutákig.
Így van. Na már most igen, csak amit én szeretek benne, az pont nem ez. Amellett, hogy a kriptovalutákat is szeretem, és egy jó trend. Itt megint csak egy kicsit visszalépve, bocs, hogy így kanyargok, de hát jók a kérdések. Egy technológiának mindig a megoldó értéke számít. Tehát nem véletlenül jönnek létre ezek a technológiák, hanem mindig van egy kihívás, és arra keressük a megoldást. Az elmúlt 150 év azzal telt, hogy nagyon sok gépet építettünk azért, hogy jól éljünk, és emellé tettük a fogyasztói társadalmat. És ez egy nagyon sikeres kombináció volt, az 1880-as évektől kezdődik el, és most a legsikeresebb generáció kialakult, de ennek van egy olyan következménye, hogy nagyon sokan lettünk, és a digitalizációs technológiákat azért fejlesztettük ki, hogy megoldjuk azt a helyzetet, hogy a környezet élhető maradjon, és megtartsuk az életszínvonalat. Ez most úgy tűnik, mintha nem válaszolnék, de mindjárt eljutunk a válasz, hogy oda, hogy hát az egész internet, az EMI, a blokklánc, stb. Az mind-mind-mind arról szól, hogy megoldja azt a helyzetet, amiben vagyunk, az pedig az, hogy nagyon sokan vagyunk, idegenek vagyunk, és már olyan döntéseket kell hoznunk, ami a mi biológiai látóhatárunkon túl van. Akár a kínai tőzsdeváltozás, egy amerikai szoftvergyártó, vagy egy távmunkahely. És ezért a digitális térnek a használata egy teljesen újfajta képességek. Ezt érezzük most, hogy megváltoztunk, millió dolgot tudnánk beszélni, a chat kultúrától kezdve az internet használaton át a távorvoslásig. De létrejött egy digitális tér. És hát a digitális tér ez nagyon más, mint ami eddig volt. Megtanultuk eddig, hogy hogy kell bizalmat teremteni és elnyerni a fizikai térben. Vannak, akik jobbak ebben, vannak, nem. De a digitális térrel az történt az elmúlt 20 évben, hogy nagyon-nagyon fontossá vált, viszont az egymás iránt érzett bizalom, az pedig csökkent, mert ugye egyre könnyebb átvenni az embereket technológiák segítségével, könnyű manipulálni, könnyű buborékba zárni, könnyű egy deepfake videóval félrevezetni, de ezt nem engedhetjük meg magunknak. Tehát vissza kell szerezni a bizalmat a digitális térben, és a blokklánc technológia ennek az egyik legfontosabb dolga, mert ő azt mondja, a blokklánc technológia, hogy én bizalmat adok neked. Azt rögzítem, ami van, és ezt nem változtatja meg senki. Ugye a blokklánc technológia most nem programozó nyelven annyi, mint hogyha lenne egy falu főterén egy tábla, amire mindenki tud írni, viszont senki nem tud törölni. Tehát fölírom, hogy vettem egy cipőt. Mindenki fölírja, és létrejön egy nagyon hosszú lánc, és azt ígéri, hogy bennem megbízhat. Ez a nagyon fontos üzenete. Számos hátránya van, számos előnye, de ilyen értelemben a blokklánc technológiát kritikusnak tartom a jövőbeni szolgáltatások területén. Ez nem azt jelenti, hogy csak a blokklánc fog mindent meghatározni, és az sem, hogy az emberek tudni fogják, hogy ők blokkláncot használnak éppen. Mindig szolgáltatásokon keresztül érzékeljük. Azt, hogy blokkláncot használok, fejlesztőknek jó, befektetőknek jó, geekeknek jó kicsit erről dumálni, de engem azt fog érdekelni, hogy nézd, én egy olyan orvosi egészségügyi szolgáltatást nyújtok, ahol az adatait nem fogja senki megváltoztatni. És azt mondom, rendben van. Ő azt fogja mondani, jó, de ez kétszer annyiba kerül. Én meg azt mondom, hát mivel egészségügyi adatokról van szó, rendben van. Ez a blokkláncnak a társadalmi megoldó értéke szerintem. És hogyha a blokkláncnak egy konkrét felhasználását nézzük, konkrétan a digitális pénzeket, és a kriptovalutákon belül is a központi bankok által kibocsájtott digitális pénzeket. És ugye ezek már létező megoldások, tehát Kínában már a digitális yuan létezik, az olimpián előírták az olimpikonoknak, hogy csak ezzel fizethetnek, egyre inkább ugye próbálják ezt népszerűsíteni, digitális dollár, már régóta dolgoznak a koncepción, a Bahamákon is, ha jól tudom, már ez létező pénz. Mit gondolsz erről, ennek a létjogosultságáról, akár a megoldó értékéről, ugye nagyon tetszett ez a fogalom, amit használtál, vajon akár ránk itt Kelet-Európában, Magyarországon is ez vár-e, és ha igen, ennek milyen előnyei és hátrányai lehetnek a társadalomra nézve? Egyszerű kérdés. Igen, igen, de nagyon jó kérdések, így megyünk feszesen bele. Én tényleg van néhány alap dolog, amit szoktam használni, és azért is mesélem így, hogy hát a kedves nézők is akkor így kezdenek el gondolkodni. Uh-huh. Mondjuk én, hogyha bármilyen technológiára ránézek, akkor egyik első ez a megoldó érték. Tehát, hogy azok mennek át, amik tényleg megoldanak valamit. Ez nem azt jelenti, hogy nincsenek fölösleges technológiák vagy szórakoztatók, de ha értjük, hogy pontosan hogy működik, akkor igazából előre tudom jelezni a technológia sikerességét. Ha végig gondolom a megoldó értéket, akkor meg tudom mondani,
hogy lesz-e repülőautó, és ha igen, milyen célcsoport fogja használni. De ebben most nem ment be. A másik viszont az érdektérkép, amit szoktam használni, ahol minden szereplőnek az érdekeit írom föl. Azt mondom, hogy rendben, kik vannak, akik egyáltalán ezt látni fogják, vagy használni fogják. Erről nagyon sokan elfeledkeznek. Azért megy félre nagyon sok ilyen jövő elemzés, néha azért, mert csak egy dolgot néznek, hogy hát most van 3D nyomtató, akkor biztos lesz mindenhol, és akkor ilyen lesz a világ. Nem, kell egy érdeklik, hogy mit old meg, és kinek áll az érdekében ez a megoldás. És a kriptovaluták, ez egy nagyon izgalmas dolog. Több lépés áll mögötte. Az egyik az, hogy megjelenik ugye az informatika, megjelenik a technológia. Ez egy core business, ez egy kőkemény üzleti tevékenység, minden, amit mi most használunk, internetnek hívnak, minden eleme egy-egy cég tulajdona, a vas, a szoftver, a termékek, minden. Ez nem baj, csak mindig tudnunk kell, hogy van egy üzleti érdek. És az egyik ilyen üzleti érdek az, hogy bevonulni olyan szektorokba, ahol sok pénz van. Ezért megy ugye az informatika a banki szektorba, fintech néven, megy az egészségügybe, e-health szolgáltatásokkal, megy az oktatásba, távoktatással és hologramokkal, megy a pénzvilágába, és azt mondja, hogy nézd, én adok neked egy új pénzt. Ez nem, mert a legegyszerűbb módja az végül is, hogy ha én most gazdag akarok lenni, elkezdek árpád dollárokat nyomtatni, akármilyen minőségben, ugye arra mindenki mondhatja, hogy jól van árpád, de mit ér ez a pénz? Ez egy játékpénz. De én azt mondom, hogy nem, mert van nekem egy Kohinoor gyémántom ott a sütőben, és az 10 millió dollárt ér, úgyhogy az árpád dollárnak már is megvan egy fedezete, a 10 millió dollár. De még jobb, a blockchain pénzzel azt mondani, hogy nézd, én gyártok pénzt, és hidd el, hogy ez jó. Most a kriptó itt tart, és akkor lesz igazán izgalmas a kriptók világa, most egyelőre a hit mozgatja, azt mondja, hogy nézd, van egy technológiai rendszer, ami ugyanolyan minőségű értékmérő és csereeszközt épít ki, mint ami eddig a hagyományos papírpénz volt. Ez technológia megvan oldva. Van egy kerete, alapvetően a blokklánc technológiáknak és a kriptó megoldásoknak pont az adja az értékét, hogy a számosság nem végtelen. Tehát, hogy X jön létre, ezeket tudjuk termelni, gyártani, de tudjuk, hogy van vége. Jelen pillanatban a kriptó megy, ugye van egy-két kriptópénz, ami tényleg megy, van 300, ami van, meg néha megy, néha megy, és amikor elkezdi megoldani az ügyeket, tehát most csak önmagába létezik, amikor majd tudok fizetni a boltba vele, amikor majd a VB-n ezzel tudok belépni, amikor az orvosi szolgáltatások elkezdenek működni, akkor hirtelen berobban. Most mindenki erre vár. Ez még nem történt meg, de pont amiket említettél, ez az útkeresgélés, hogy oké, de miben is más ez a pénz, mint az eddigi pénz? Mert akinek az eddigi pénze van, az azt fogja mondani, hogy ez az új pénz, ez nekem nem tetszik, mert nekem nincs. Szerintem nem ér semmit. Akinek az új pénze van, azt mondja, de szerintem ér. És akkor megy a viaskodás. Jelen pillanatban a kriptók még nem hozták ezt a megoldó értéket, most egy ilyen, mondjuk úgy, hogy inkább egy ilyen hitalapú tőzsdézés megy, megjelenik egy új metaverzum, gyorsan vásárolok 5 millióért egy telket, 5 millió hagyományos pénzért, mert hogy egy év múlva 100 millió hagyományos pénzt fog élni, és ez így is van, kivéve, hogyha elfeledkeznek arról a metaverzumról, és az internetes sarkába porosodik, kidobtam 5 milliót, de ha sokszor 5 millió van, miért ne próbálnám ki? Tehát ez még csak egy játék. Játék. Hát nagyon sokat lehet kriptovalutázással keresni, stb. A diákjaimat is tanítom rá, ismerem a rendszereket. De hogy a kérdésedre visszatérve, most jön az, hogy mindenki teszteli, oké, de mit tudok megoldani vele? És az egyik az, amiben jó ez a pénz, az a bizalom, pont amiről beszéltünk. Van most, legyen a forint, van forintom, van digitális forint, mert a számlámon most digitális forintjaim vannak, utalva kapom a pénzt, én soha nem látom, kártyával fizetek. De ez egy más pénz. Ez azt mondja, hogy ez a pénz tényleg van, és nem valami hamisítvány. Szuper, ez tetszik. Oké, akkor... De igazából arra jöttek rá a bankok és a kormányok is, hogy ez az újfajta pénz leginkább a lekötésnek az jó eszköze. Azt mondja egy bank például, hogy nézd, adok neked forinthitelt, de adok neked, most kitalálva gyorsan egy új bankot, Happy Day, mondjuk van egy ilyen bank, legyen, és akkor Happy Day forintot is adok neked. És ha abba veszed fel a hitelt, 2%-kal jobban kapod. Megnézem a számlámat, és azt látom, hogy van 10 millió forintom forintban, és 11 millió forintom Happy Day-ben. Ezentúl mindig annak a banknak a bankkártyájával fogok vásárolni, stb. Jelen pillanatban ezeknek a rendszereknek a korlátossága az, hogy nagyon energiaigényesek,
Nagyon energiánk. Jelen pillanatban a kriptók még alig terjedtek el, meg alig történt valami, és már elviszik egy argentina méretű ország energiaigényét. Ez gond. A másik az, hogy még mindig túl összetett rendszerek, és igencsak tartalmazzák ugye a biztonságot és az anonimitást. Tehát pont az, hogy most kié az a pénz, le van védve. Tehát van megoldatlan probléma, történtek tesztek, mert mindenki azt érzi, hogy ha én leszek az első, aki bevezeti, akkor nagyot kaszálok. De jól működő, ilyen nemzeti valutaként, stb. Egyelőre még csak kísérletezések vannak. Én azt gondolom, hogy nem ez a jó útja, hanem a kisebbek. Például egy bankot kisebbnek tekintek, mint egy nemzeti valutát. Ugye az a, ez jó, senki nem sziget, tehát rendszerben vagyunk. Én mondhatom, hogy ezentúl a nemzeti valutám így lesz, de lehet, hogy a szomszédos országot mondják, hogy de nekünk ez nem tetszik, tesó. Ha mindenki bevezeti, akkor könnyű átállni. És ezért én azt mondom, hogy egy bank így oldja meg, mondjuk egy egyetem így oldja meg, hogy a diplomáit hitelesítesse. Tehát, hogy apró rendszerek működni kezdenek, akkor elkezd fölfelé szivárogni, hogy ezzel már itt tudok fizetni. Tehát a helyi pénzek egyszer csak összekattannak. Ez a folyamat lezajlott, igazából a pénzfejlődése pont erről szólt. A pénzverés, a könnyebb pénz, nehezebb pénz, melyik király veri, mik az átváltások, és utána ezt az elmúlt 100 évben a globalizáció miatt félretettük, és most megint kezdődik újra a kriptovaluták mentén, de ez szerintem arrébb van még. Azért van még arrébb, mert más, tehát sürgősebb problémáink vannak, az erőforrás hiány és az energia hiány. Most, hogyha mégis eljutunk oda, hogy lesz akár digitális forint, digitális euró, digitális dollár, és olyan, ami tényleg digitális, és nincs semmilyen kézzelfogható formája, akkor az én értelmezésem szerint ez kicsit ilyen trójai faló így a kriptovilágban, mert ugye a bitcoinnak az egyik ereje szerintem abban rejlik, hogy ténylegesen decentralizált, és nem lehet úgymond belenyúlni a rendszerbe, vagy elképesztő kapacitás kéne hozzá, de egy állami digitális valuta az gyakorlatilag a legdurvább orwelli emlékeket idézi. Tehát, hogy akár lehet olyan, hogy megállít a rendőr, megbüntet, és nem egy csekket ad, hogy majd fizessük be, hanem egy csippantásra egyszer csak leveszi a digitális számlánkról a büntetést, és nem tehetünk semmit, mert a törvény előírja, hogy vétettünk, megbüntetnek, és ezért a büntit be kell fizetni. Mit gondolsz erről, hogy ez egy reális veszély? Vagy csak én vagyok most ilyen szempontból, nem is tudom, óvatos? A reális veszélyre nem kell hozzá a kriptó meg a blokklánc. Tehát ez már van. Van egy technológiánk, hívjuk digitális kultúrának, aminek a legerősebb manifestációja most az okostelefon. Ez igazából az ősi vágyainkat valósította meg. Tehát minden, amiről eddig álmodoztunk az elmúlt x ezer évben, és tudásnak meg valaminek hívtuk, mind megoldottuk. Arról álmodoztunk, hogy tudjunk beszélgetni emberekkel, akik messze vannak. Telepátiának hívtuk, mágiának. Telefon. Hogy mindent tudjunk. Ott van körülöttem az internet. Tudjak a világ összes nyelvén. Ő nagyon nagy tudós, 17 nyelven tud. Én most a világ összes nyelvén tudok, amire az automata fordító program képes. És így tovább, és így tovább. Imádjuk. Annyira szeretjük, hogy teljesen kötődünk ehhez az eszközhöz, és ezt az államok is, kormányok is, pénzintézetek is felismerik. Ez azt jelenti, hogy a totális megfigyelés világában eddig ugye a digitális térben meg tudtuk figyelni. Nem kell hozzá kriptopénz, ugye a banki számlámon van a pénz. Azt én hozzákapcsolom a telefonomhoz. A telefon annyira személyes eszköz, hogy egyértelműen hozzám kapcsolható. Én megyek. Csak hogy változik a világ? Ilyen idejét múlt eszközök, mint például a közlekedésben a sebességmérő kamera, az csak egy társas játék. Tehát ez egy olyan társas játék, hogy én megyek, kijelzi az útvonal tervezőm, hogy ott lesz egy kamera, akkor lelassítok a gyorshajtásból, általában túlkompenzálva, és tovább megyek. De hát azt mondja mondjuk a bármelyik rendőrség, hogy figyelj, elpedad már ide az útvonal terveződ adatait, akkor egy elmúlt bárhány évre méterre pontosan fogom tudni, hogy hol hajtottál gyorsan, mert te magad rögzítetted az adataidat, mert imádod az okostelódot és az útvonal tervezőt. És amúgy, mivel elmentél, a rendszám alapján tudom, hogy a te autód, tudom a te bankszámlaszámodat, és lekérem. Ez igazából szabályozási kérdés. Ez hangozhat nagyon fenyegetően, de lehet a társadalmi bizalomnak egy hatalmas építője is. Ugyanúgy a közlekedési példánál maradva, állok a dugóban. Ott üres a buszsáv. Mindig van néhány zseni, aki rájön, hogy a buszsába el lehet menni. És akkor ő elmegy. Most hagyjuk is, hogy szabálytalan, balesetveszélyes, stb., hanem én ott ülök,
és lúdernek érzem magam, hogy nézd, ő megcsinálta, és meg tudta csinálni, én meg itt állok, és helyesen viselkedek, és három lámpa után megyek át. Lehet, hogy a következőkor én is kivágok jobbra balesetet okozva. De ha tudom azt, hogy ő véghajtott, és amíg ő hajt, már az alatt levonták tőle a pénzt, és megbüntették, akkor kapok egy elégtételt, és ezt ki lehet bontani. Tehát ezek a digitális, totális megfigyeltségi rendszerek, amik például Kínában a kínai állampolgári pontokkal a csúcsra visznek, ezek első körben a társadalmi bizalomról szólnak. Más kérdés, hogy a digitális diktatúra kiváló eszközei, mert amíg tényleg az van, hogy én a buszában szabálytalanul hajtok, oké, de amikor az van, hogy már azért büntet meg, mert helytelen weblapot néztem meg. Sőt, a kínai állampolgári pontok rendszere úgy van megálmodva, hogyha alacsony pontszámú ismerőseim vannak, már akkor is büntetést kapok, tehát létrehozom a távolságot, hogy hát jó fej, de másik párban hisz, úgyhogy én inkább letiltom. Azért ez már nagyon kemény, és valahol ezért kell megállni a csúszkánot, hogy a bizalmat növelje, de azt, amit mondtál, víziót, erre ma létező technológiai megoldásaink vannak, egyedül a szabályozás akadályozza meg, hogy ne így történjen. Hú, akkor ez nem az a kérdés, hogy lesz-e ilyen, hanem csak az a kérdés, hogy mikor lesz, ugye? Az a kérdés, hogy mennyi kompromisszumot kötünk a hatékonyság terén az emberiesség javára. És ilyen szempontból, ha azt mondom, hogy három üzleti modell van, a kínai, amerikai és EU-s most szabályozás terén, mind a három különbözik. Az egyik egy robusztus, felülről vezérelt a kínai, az amerikai jóval piacibb, megengedőbb. Igen, viszont kicsit olyan, mint a csillagok háborújában a sötét oldal. Tehát ígér azt mondja, hogy jó, meggyógyít, csak add el az összes adatod. Minden meg, csak neked, csak ne törődj semmivel. Majd én megoldom. Az európai ott igyekszik szabályokat betartani, például a személyiségű jogok védelme, stb., ami a te víziót szempontból egy jó hír. Olyan szempontból meg rossz hír, hogy folyamatos versenyhátrányt okoz a másik két üzleti modellhez képest, és mivel senki nem szigete, ahogy az előbb megállapítottuk, ugye bejönnek majd a működőképes megoldások, és nem tudom elkerülni. Tehát, hogyha a szomszédos országok mindegyike kriptót használ, szomszédos országok mindegyike ilyen rendszereket használ, akkor egy idő múlva én is rá leszek kényszerítve. Tehát én nagyon remélem, hogy ez a szemlélet, ez a jogvédő szemlélet fog teret nyerni, de ahhoz az kell, hogy saját termékeket fejlesszünk, és nem másokét vegyük el. Jelen pillanatban mi most itt Magyarországon ülve túlnyomó részt amerikai szoftvereket használunk. Hogyha itt most kirostálnám, csak Európai Unió szoftverek maradnának a telefonon, a gépemen, nem tudom, hogy mi maradna. Szerintem semmi. Eleve szerintem egy amerikai szoftverrel rögzítjük a beszélgetést. Bizonyára te is használsz Google szolgáltatásokat, Facebookozol, akár Instagram, ezek mind-mind amerikaiak, igen. Igen, és ez nem baj, tehát nem vagyok amerikai ellenes, nekem semmi gondom senkivel, csak az amerikai jogi szabályozás fogja meghatározni azt, hogy például ezzel a beszélgetéssel mi történik. Egy dologban biztosak lehetünk, hogy ezt ki fogjuk majd publikálni, hogy a hallgatók hallgassák, aztán meg reméljük a legjobbakat. Így van. Volt egy másik technológiai újítás, paradigma, de igazából már megvalósulás is, amit kimondtál néhány perccel ezelőtt, ez pedig a metaverzum. Na, ha ezt próbálnám a szüleimnek elmondani, szerintem ez még kevésbé tudna átmenni, már az internet se egyszerű nekik, és szerintem sok embernek, idősebbeknek. A metaverzum az én értelmezésemben, és most nagyon konyha nyelven fogom mondani, nekem ez egyfajta virtuális világot jelent, ahova akár el tudunk menekülni, vagy ott egy ilyen Second Life, talán volt is régen egy ilyen szoftver vagy játék, ahol egyfajta ilyen második életet tudunk élni. Te hogy látod a metaverzumok jelenét és jövőjét? Tehát tényleg az lesz, hogy 5-10 év múlva összeasszalódva ülünk majd a kanapén, és valójában a metaverzumban, valamelyik metaverzumban, vagy a metaverzumok metaverzumában éljük az életünket? És nem akarunk senkit megijeszteni. Nem, ez nem lesz. Jaj, te jó, maga a köszönöm. Metaverzum, ne nekem köszönöm a világ, így, és az érdektérképeknek és a megoldó értéknek. Igen, nagyon-nagyon jól mondtad, a Second Life volt az első ilyen még a 2000-es években, ami egy virtuális világ volt, azt ígérte,
Ez a számítógépes játékok és a MMORPG-k, a sokszereplős multiplayer játékok fejlődésével párhuzamosan azt ígérte, hogy nézd, itt van egy szűz terület, egy digitális telek, ahova belépsz, te fölhúzod a házadat, irodádat, egyetemedet, az avatárod bemegy, és ott tud beszélgetni, mindenfélét csinálni. Akkor a Second Life egy olyan grafikája volt, ami akkor még csak csúcs grafikának sem számított, mert ugye bejön a sávszélesség kérdésköre, de nagyon izgalmas volt, hogy tudtál repülni, meg hogy besétálok egy amerikai egyetemre, és ott hallgatok előadást. Ez ma már érdektelen, mert ezt megoldottuk másképp és egyszerűen. Mi itt most beszélgetünk távolról. Ha akarok, akkor online előadásokat követek egy amerikai egyetemről. Ha én akarok édesanyámmal beszélni, az okostelefonon keresztül tudok beszélni, és látjuk egymás arcát. Tehát azt, ami akkor még nagy üzenetek voltak, ezek simán megoldottuk kényelmesebben. Maga az új metaverzum, a sokkal inkább azt ígéri, tehát a mostani metaverzum nem azt mondja, hogy egy virtuális világ, hanem azt mondja, hogy a való világra ráhúzok egy virtuális layert, egy digitális réteget, tehát én most itt beszélgetek veled, de mondjuk balra nézve egy pálmafát látok, de ez a pálmafa nincs itt. De valami engem örömmel tölte, hogy itt egy pálmafa, mert feltölt, és pálmafákat akarok nézni, és látni fogom, jelen pillanatban általában egy szemüveg segítségével. Tehát a való világ és a digitális világ összemosása a mostani metaverzum vízió. Viszont ugyanaz igaz rá, amit az előbb mondtam. Tehát jelen pillanatban a metaverzumnak nincs megoldó értéke. Tehát az, amit ígér, az megvan. Igazából megvan. Kényelmesebben. Ahhoz, hogy én vegyek egy 100-150 ezer forintos szemüveget, belépjek egy környezetbe, hogy beszélgessek valakivel, már van eszközöm rá, tehát túl nagy a belépési küszöb, ezt így hívjuk. Másrészt monoszál, és már nem szeretjük a monoszálat, csak azért belépek, hogy beszélgessek. Hát közben ugye mindig multitaskingolunk, hogy azért egy chatre ránézek, azért egy e-mailre, stb. Stb. Ami még a metaverzumban probléma, ugyanúgy az energiahigény, ami előnye, hogy most már csomó adatot tudunk az emberekről. Tehát elvileg lehetséges, hogy én belépek, a most így körülnézek, nem tudom, viszonylag rusztikus szoba, bár én nagyon szeretem, de ott nem csak egy könyves polc van hátul, hanem az összes könyvem, ami digitálisan is megvan, mert van, nem tudom, 10 000 könyvem digitálisan, és ott látnám a polcon körbe a hátamnál őket, hogyha körülnézek. Nem hangzik rosszul, de nem egy átütő piaci dolog, mert ez nagyon sokba kerül ahhoz, és annyit nem fog fizetni. És ami még nekem a metaverzumokkal a bajom, hogy egyelőre teljesen ötlettelenek. Nagyon sok metaverzumban járok szinte napi szinten, ugye kutatói pálya, még minden mit csinálok. De most komolyan, ugyanazok az épületek, és ugyanolyan emberek, ugyanaz a pálmafa. Tehát most bármit csinálhatnánk. Most lehetnénk kreatívak. Erre kopizzuk azt, ami már megvan. Ez a való világ már megvan. Tök jó a felbontása, tök rendben van. Tehát, hogy így megszoktuk már, szeretjük. Majd amikor valami nagyon újat mutat. Tehát belépek, és nem tudom, kapok egy világot, ahol nem tudom, király vagyok, vagy repülni tudok, vagy bána vagyok, vagy ki tudom próbálni egy másik ember érzéseit, akkor berobban. Illetve akkor robbanhat be a metaverzum, most, hogyha üzleti modellként nézzük, amikor egy kisebb problémát old meg, most mondok egy példát, mondjuk 10 év múlva Budapesten 43 fok az átlaghőmérséklet nyáron, és a magyar társadalom 25%-a 65 év fölötti, az azt mondja, hogy nagyon sok emberre ki kell találjak valamit. Lehet, hogy egy időseknek szóló metaverzummal tudom majd nekik nyújtani azt, hogy nem tud kijönni a hőség miatt, de úgy küldöm el vásárolni, hogy nem csak egy webshop, mert az csak pénztranszakció, hanem az élmény is, hogy beszélgessen másokkal. Én jelen pillanatban nem vagyok oda a metaverzumoktól, szerintem ez lejött. Egy jó technológia, ami még keresi a helyét, én szerintem az oktatásban, a betanításban, pszichológiai kezelésekben. Én 99-ben már fejlesztettem olyan virtuális világot, ahol pszichológiai kezeléseket folytattam, és arra nagyon jó volt. Mert egy védett környezetet kialakítottál, bízott benne, tükkezelést csináltunk, és működött. De az a metaverzum, amit sci-fi filmekben láthatunk, vagy valami, hogy több 10 millió ember belépjen, az nem is old meg semmit, nincs is elég energián, meg nagyon uncsi lenne. A gond például a mostani metaverzumokkal valamelyik hallgató szeretné kipróbálni, vagy akár te az, hogy belépsz, és unatkozol, nincs még tartalom. Igen. Van még néhány ember, aki belép, és nézzük egymást, hogy hello. Ha most valakinek vannak startup álmai, akkor kaphatott néhány nagyon jó ötletet,
hogy milyen metaverzummal kapcsolatos startupot érdemes alapítani így a következő évekre vonatkozóan. Jó, a protektoros srácok, ugye a támogatónk külön kérte, hogy kérdezzem meg tőled azt, hogyha ugye beszélünk ezekről a technológiákról, amit azért valakinek, vagy valakinek le is kell fejleszteni, tehát hogy ezek valahogy elő kell, hogy álljanak, és ezek elég komplex rendszerek. Tehát ez nem már egy ilyen Hello World, mint amit annó megírtunk Basic-ben vagy Pascal-ban. Szóval ezt a rengeteg technológiát hogyan fogja az emberiség lefejleszteni, és még inkább az a kérdésem, hogy vajon mit gondolsz, mi lesz a szoftverfejlesztés jövője? Mondjuk 10 év múlva hogy fog zajlani a szoftverfejlesztés, vagy akár már az is lehet, hogy az egyszerűbb szoftvereket a mesterséges intelligencia fogja magából idézőjelbe kiköpni, és nekünk már csak a mesterséges intelligenciát kell tudni programozni. Mi vagyunk a programozás jövője, most úgy értve, hogy két átlagember, hogy így beszélgetünk. Tehát van maga az infokommunikációs technológia előtt hatalmas kihívás az, hogy eddig még csak a szórakozás volt. Filmek, csetek, stb. De valljuk be őszintén, amellett, hogy teljesen megváltoztatta már ez az életünket, ez még mindig csak van. De most megy át az egészségügy, a közlekedés, az okosváros ökoszisztémák, az étel, amit eszünk, az intelligens mezőgazdaság, tehát nagyon stabil, robusztus, intelligens rendszerek lesz szükség. Tehát maga a hagyományos infokommunikációs fejlesztési ág, ez abszolút van. Egyre magasabb szakértelmet igényel. Viszont ez egy olyan, mint egy űrhajó megy elő, és az élenjáró technológiákat, akik birtokolják és okosak, ők nagyon sokat fognak dolgozni, és nagyon sokat fognak keresni. De a hagyományos IKT infokommunikációs feladatok meg szorulnak le annyiban, hogy ezeket már nagyon sokszor megoldottuk. Ma már létező technológia az, hogy én elmondom ezt szoftvernek, hogy figyelj, fejleszt egy olyan weblapot, ami 8 gombban, legyen piros, stb. És hogy meg is írja. Tehát azzal, hogy lefejlesztettük a mesterséges intelligenciát gyakorlatilag, a csomó programozónak elvettük a munkáját. És most jön a mesterséges intelligencia fejlesztése, amit viszont nem programkódokkal teszünk ma már, hanem viselkedésekkel, értékátadásokkal, mintázatfelismerésekkel, adatokkal. Most van a nagy tükör az emberiség előtt, hogy mi számodra fontos. A HR mesterséges intelligencia fejlesztése, mondjuk úgy, jó, elnézést kérek az informatikus ismerőseimtől, mert tudom, hogy nem ilyen egyszerű, de azt mondom, hogy pipa. Tehát, hogy vannak nagy adatbázisaink, vannak algoritmusaink, tiktak-tiktak végig megy az a 18-féle statisztikai módszer, ami kell, és kijön az eredmény a végén. Szuper! Legyenek tőle gazdagok, és csináljanak minél jobbakat. De most jövünk mi? Ki a jó munkaerő? Aki mindig bemegy 8-ra? Vagy aki csak 10 percet dolgozik, de egy olyan zseniális ötlete van, hogy nem tudom. Vagy aki nem dolgozik olyan jól, de mindenki boldog körülött az irodában, mert egy jó hangulatú ember, egy közösség teremtő. Nem tudom. De ha átadom a HRM-inek az irányítást, akkor nekem ezeket le kell kódolnom. Ahogy viselkedünk, ahogy visszajelzünk, egy oktatási emi. Az a jó diák, aki csendben van órán. Lehet, hogy alszik. A másik végig beszélget, de 5 perc alatt odafigyel és felfogja. Az, aki múlt héten még nem tudott semmit, ezen a héten mindent tud, akkor egy nagyon jó fejlődési görbe van, és jutalmazzam meg, vagy mondjam azt, hogy múlt héten rossz volt, és adjak egyet. Most rögzítjük az értékeinket. Az emit most 3 forrásból fejlesztjük. Az egyik az informatikai. A másik pedig, hát az egy általában fejlődő világnak kiadott rabszolgamunkák. Pöttyögik be az adatokat. Ahhoz, hogy igen, szörnyű rész, de most ez megy. És van a harmadik, amikor kérdéseket teszünk fel magunknak, nem kell programozni tudni ahhoz, hogy én fejlesztem például a rajzoló emimet. Beírok néhány kulcsszót, ő megrajzolja. De ahogy finomítom a kulcsszavakat, amikor megállok, hogy szerintem most jó a rajz, az rólam szól. Ezért most mindenkit arra bátorítok, hogy a saját emiét fejleszte ki, a viselkedésével is. De ezt csináljuk már most is, akár tudom, hogy szerintem minden hallgató fejlesztette már a saját emiét, akár hogyha valaki egy streaming szolgáltatás használ, filmek vagy zene, és akkor ő szépen kikapcsolja bizonyos ponton, vagy elalszik, vagy más zenét vála, akkor mindig visszajelzek, és nevelem, és azt mondom, hogy figyelj, ez a zene vasárnap reggel jó, mert chill, de péntek este nekem ez a zene kell, és ő mind megtanulja, de a viselkedésemmel viszem be az adatokat. Tehát igazából ahhoz, hogy nekünk jó emieink legyenek, mert kb. 15 milliárd emink lesz 10 éven belül, ahhoz az kell, hogy mi pontosan tudjuk, hogy mit akarunk. És egy nagyon-nagyon nehéz dolog, mert tudatosnak lenni fárasztó,
de mégis erre van szükség. Hú. Rengeteg minden kérdés után újabb kérdés merül föl bennem. Az egyik, amit mindenképp szeretnék tőled megkérdezni, és most tudom, hogy nem vagy jós, hanem annál szerintem sokkal több vagy. Azért egy jövőkutató, egy trendkutató nekem egy megalapozott szakembert jelent, és abszolút ez sugárzik belőled. Az a kérésem, hogy mondj most nekünk, nekem és a kedves hallgatóknak is, három olyan technológiát, megoldást, ami vár ránk, és ilyen belátható távon belül, tehát ilyen, mondjuk ilyen 3-5 év, azt még talán be tudjuk így fogadni. Tudnál mondani 3 olyat, ami most még vagy nem létezik, vagy még nem elég elterjedt, de szerinted az mindenképp jönni fog, és az életünk része lesz. Tehát 3 ilyen megoldás. Nagyon jó a kérdés, először hadd ne válaszoljak rá, és mondjam azt, hogy szerintem mi lesz fontos. Olyan értelemben, hogy ami szerintem az izgi lesz, azok, hogy a most meglévő technológiánkat tanuljuk meg úgy használni, hogy tényleg elkezdjenek működni. Most gondolok például akár a közösségi médiára, amit eddig csak, nem tudom, véleményformálásra, trollkodásra vagy emberek követésére használtunk, kialakultak a buborékok, stb. De miközben haladunk egy felgyorsult és erőforrás hiányos világ felé, tehát az erőforrás az idő, vagy akár a pénz, vagy bármi, látszik, hogy indulnak az együttműködések. És ez a digitális technológia arra jó, hogy idegenek együtt tudjanak működni. A szomszédom nem kell fűnyírót vagy el, ha nekem van egy, mert én kölcsönadom. De mivel nem ismer engem, sose kérni el. De egy lokációs közösségi médiában elkéri, és azt mondja, hogy pirut cserébe, viszont odaadom a fűkaszámat. És elkezdenek az emberek működni, és ez látszik, hogy most azok a technológiák, amik megvannak, hívjuk őket internetnek vagy Web3-nak, most kezdik majd el az emberek használni. Beülök egy idegen autójába, odaadom a parkolóhelyemet, ez szerintem a legfontosabb trend. Olyan új technológiát, mint ez, mondjuk így Web3, olyan nem nagyon jön, de nagyon sok kütyű fog jönni, ami változtatja az életünket. Az egyik, hogy válaszoljak is a kérdésedre, hogy ne maradjak szégyenben, az, hogy növeljük a rólunk összegyűjthető tudás minőségét és mennyiségét. Ez azt jelenti, hogy a bőrre, mindenféle végtagba, fülbe, bárhova berúgható szenzorok, amik az egészségünket fogják javítani, ezek nagyon elkezdenek terjedni. Én is sajnos sok ilyet fejlesztek. Ez gyűjtjük az adatot azért, hogy meggyógyíthassuk. De csak a célzott gyógyszerezéshez, csak Magyarországon évente 20 ezer ember életét meg tudjuk menteni. Én szívesen gyűjtök magamról adatokat, fejlesztek én kütyüket. Tehát ez a testünkre rámászó technológia és egyre okosabb adatokat gyűjtő technológia eszközök ezek lesznek. A másik, amivel szerintem elég sokat fogunk találkozni, az pedig az okosváros fejlesztések, az ott levő intelligens megoldások, akár a közlekedés fejlesztésben, akár a forgalomirányításban, akár az újfajta autó megoldásokban. Ez mindenképpen jön, ez nem olyan látványos trend, és ami szerintem nagyon fog jönni, az pedig az, hogy az automata vezérlésű erőforrás menedzselések, hogy magyarul is beszéljek, például eddig azért okosítottam fel a lakásomat, hogy fejlettebb legyen, szexibb legyen, így a fények, úgy a hangulatom. De most azt kell csinálnunk, hogy azért okosítom fel, hogy úgy tudjak fűteni akkor is úgy, és amikor, mint nekem kell, de hogy a fölösleget eladom a szomszédomnak, tehát létrejönnek energiaközössége. Most jönnek el azok a fejlesztések, amik a automatizált erőforrás megosztásokat, ez így lesz a vízzel, így lesz a hővel, így lesz a saját időmmel és a cselekedeteimmel. Tudom, hogy most 3 kütyüt vártál, de ez a fő trend. Hogyha kütyük, akkor azt mondom, hogy egy csomó intelligens szenzorunk lesz, az végtelen. Minden olyan startup fejlesztés, ami az emberek együttműködéséből egy win-win-win-win-win helyzetet hoz létre, és olyan kütyükkel fogunk egyre jobban találkozni, amik a környezetvédelmet segítik. Ezek fognak terjedni, de így 3 konkrét céget vagy márkát nem neveznék meg. De ezek azért is nem azért, mert hogy jogvédelem, hanem hogy szerintem a trend a fontos, mert amit szeretnék csak mondani, hogy sokan félnek a jövőtől, de nem kell. Voltak nagyobb kihívásaink, mind megoldottuk.
A jövőt mi formáljuk, és ezért szeretem a trendkutatót. Tehát, hogy a többféle forgatókönyv van. Ha így csináljuk, ez lesz. Ha úgy csináljuk, az lesz. De aki nem fél a jövőtől, és megérti a trendet, ami jön, az magához öleli, aki fél, az ugye beszűkül a látásmódja, és elutasítja dolgokat. De ha nyitottak vagyunk, akkor eljövünk, hogy a következő 10-15 év a lehetőségek időszaka mindenkinek, és aki megérti a trendet, hogy na emberek együttműködése, akkor indít majd egy startupot, vagy elkezd a barátaival együttműködni, és tényleg jobb lesz az élete. Tehát, hogy én ezért szeretek inkább ezzel ilyen szinten foglalkozni, szerintem mindenki gondolja végig, hogy éppen most milyen kihívások állnak előtte, meg tudja oldani technológiával. Igen, pipa, ha nem, akkor máshogy. Üzletileg meg azért érdekes, és azért bátorítok mindenkit ilyen üzleti vállalkozásokra, mert erre van most szükség, egy újfajta üzleti szellemre, egy szuper win helyett, egy win-win-win-winre. És aki a trendeket megérti, és sikeres üzleteket csinál, ahol nem csak ő nyer, hanem a használók is, az nekem is jó, mert akkor én is jobb világba fogok élni. Szóval igazából önző vagyok, és azért terjesztem az igét, hogy nekem jobb legyen az életem. És az látszik, hogy az emberiség e felé halad. Látom az üzleti vállalkozásokban. Vannak mérétegi változások. Például az, hogy az emberiség történetében 10 éven belül először lesz a nőknél nagyobb vagyon, mint a férfiaknál. Mert egy együttműködő, kooperatív társam van szükség. Szóval szerintem, amik most jönnek nagy változások, a technológiai változásokon megvagyunk, megcsináltuk. Persze csiszolni kell, fejleszteni. De most jönnek a fejben levő változások, hogy értékteremtően használják ezt a technológiát. Nekem ez a legszexibb ebben. És most nem azért beszéltem ennyit, mert nem akartam válaszolni, hanem mert szerintem ez lehet esetleg a használható. Egyrészt válaszoltál, nagyon sok dolgot elmondtál, másrészt csak így villogtak a gondolatok a fejemben, hogy hú, mennyi minden ötletet adtál azoknak, akik figyeltek, és én nagy örömmel meghívlak majd Árpád akár 3-5 év múlva, akár visszajátszom majd ezt a felvételt neked, vagy előzetesen is megnézzük, hogy ezek megvalósultak-e. Biztos vagyok benne, hogy nagyon sok minden így lesz. Én is vélek felfedezni így a magam szintjén hasonló trendeket. Szuper. Ahogy az elején jeleztem neked, ezt a hallgatók még nem hallották, csak előzetesen mondtam neked, hogy a jövőn kívül engem nagyon érdekel a te személyed is, a te működésed, és rögtön adódik a kérdés, hogy neked már az óvodában is rakéta volt a jeled, vagy jövőkutató? Tehát, hogy lesz valaki jövő vagy trendkutató, ugye elmondtad, hogy mi a különbség számodra a kettő között? Ez csak azért nehéz kérdés számomra, mert amúgy magammal nem szoktam úgymond így foglalkozni. Tehát, hogy van egy ilyen életem, de mindig, amiken gondolkodok, azokat szeretem elmondani, és tényleg nagyon megtisztelő, hogy érdekli az embereket. Hadd meséljek egy személyes sztori. Csak hogy mennyire az ember magát sem ismeri. Nyilván van a fejemben egy narratíva magamról, hogy én mindig tudtam, hogy bölcsész akarok lenni. Én bölcsész karra is mentem, néprajzot, antropológiát végeztem. Közben találkoztam a számítógépekkel, azt gondoltam, hogy ez megváltoztatja az emberiséget, elkezdtem kutatni, szuper jó helyre kerültem, ahol ezt megerősítették bennem. Jövőkutató igazából szerintem a média által lettem annyival, hogy engem mindig az izgatott, hogy miért ilyen az ember, amilyen most, és milyen lesz. Csak az üzlet mindig azt kérdezte, hogy jól van Árpád, de akkor mondd meg, hogy mi fog bejönni, mert akkor én sokat tudok keresni, és vezettem egy kutatóintézetet sok-sok évig, mi for profit működtünk, és ahhoz szoktunk hozzá. Tehát mi nem csak azért írtunk, hogy majd két tudós elolvassa, hanem írtunk közben üzleti tanulmányokat is. És egyre inkább átment a szemléletem arra, hogy nem csak jövőkutatás, hanem hogy elmenni a jövőbe, és visszaenni a jelenbe, és változtatni a dolgokon, hogy sikeres legyen. Ez egy ilyen üzleti szemlélet, ami hozta magával egyre inkább ezt a dolgot, mert nem tudom, 20 éve csinálok ilyen munkákat, de az is látszik, hogy az elmúlt 3-4-5 évben nagyon megnőtt az intenzitás, mert arra jöttek rá az emberek, hogy amit eddig jövőnek hívtunk, az itt van, ahogy a Európa kiadó is megénekli, hogy jövő itt van, sose lesz vége, hogy tényleg változni kell, hogy tényleg megváltozott a világ. Szóval néha már jelen kutatónak érzem magam. És a személyes sztori az, hogy nemrég sajnos össze kellett állítanom édesapám hagyatéken, és ő tanárember volt, természettudományos, tehát biológia, fizika tanár, és de írt, megjelent egy-két könyve, etnogeobotanikával foglalkozott, földrajz növénytársulásokkal és növénynevekkel.
Ennyi tudtam. Kb. Elkezdtem összeszedni a cikkeket, amiket még nagyon régen, 60-as, 70-es, 80-as években írt, tudományos ismeretterjesztő labba, és rájöttem, hogy ő több száz ilyet írt. És akkor néztem, hogy 86-ban ír arról, hogy a robotok mit fognak csinálni. És hát kicsit ültem az elsárgult lapok felett, hogy de várjál, én most akkor egy kópia vagyok, mert én tudománykommunikációval foglalkozok, oké, az interneten csinálom, ő meg a falvak népében jelentette meg, és még robotokról is domál, hogy most akkor mi van? Van-e egyáltalán önálló döntésem? Vagy tök öntudatlanul átvettem ezt a mintát, úgyhogy miért lettem ilyen, vagy hogy azt nem tudom, de az, hogy mindig az ember érdekel. És hogy persze nagyon szeretem a technológiát, és van egy erős technológia függőségem, és imádok lupickolni benne, és imádok innovatív technológiákkal foglalkozni, de mindig az, hogy miért vagyunk ilyenek, vagy miért csináljuk ezt magunkat, és merre mutat ez, mindig ez izgal. Ez viszont amióta az eszemet tudom, amikor kicsiként is gyűltem, akkor mindig az embereket néztem, hogy ő most mit gondol. Törit tanítottam egy darabig, és ott se a csaták érdekeltek, vagy valami, hanem az, hogy ott volt egy pompei csávó, mondjuk egy nappal a vulkán kitörése előtt. És amikor mélyre ások, akkor eljövök, hogy ugyanúgy graffitizett a falra, ugyanúgy hamburgereket ettek, ugyanúgy junk food volt. Mik voltak a vágyai? És mindig ez izgatott, a fejekben futó kód. Bocsánat, ez hosszúra nyúlt. De hogy ilyen értemben a kíváncsiságom, az amióta az eszemet tudom, ez a trendkutatás, jövőkutatás, ez meg egyrészt üzleti alapon lett már, mint elvárásszerűen, másrészt meg van egy, hát ez most ilyen arrogánsnak vagy nagyképűnek hangzik, de én igenis azt gondolom, hogy van egy küldetésem, az, hogyha valamihez értek, és ez van tehetségem, akkor beszéljek minél több embernek erről, hogy jó legyen. Szerintem ez egyáltalán nem arrogancia. Én inkább azt is mondhatnám, hogy szerintem sokan irigyelhetnek téged emiatt, hogy te rátaláltál erre a küldetésedre, láthatóan ebbe jó vagy, ez téged érdekel, ez téged éltet, feltölt, és te ennek mentén élsz. Tehát szerintem ez egy irigyelésre méltó dolog, én úgy érzem. Köszönöm, és szerencsés ember vagyok, az biztos. Egyetértek, amennyire most így ilyen benyomást keltettél bennem. Amit még mindenképp meg akartam kérdezni, szerintem a hallgatókat is érdekli, elképesztő mennyiségű tudás, összefüggés, információ van a fejedben. Honnan tájékozódsz? Akár mondanál nekünk konkrét weboldalakat is, amelyeket hiteles forrásnak tartasz, amit tudom, hogy a mai világban nagy dolog, de hogy honnan gyűjtöd be ezt a rengeteg információt? Nem tudok így egy weblapot mondani, mert az idők során minden változik. Tehát most például voltak olyan források, amiket régen megbízhatónak tartottam, és akár egy 5-6 év alatt megváltoztam. Nagyon sokat olvasok. Tehát ezt úgy képzeld, hogy napi 300-400 hír és heti 10 könyv. Tehát ezért nem tudnék mondani olyat, hogy melyik a kedvenc könyv, mert ez akkor a másik, hogy dolgozok. Mert úgy dolgozok, hogy projektekben veszek részt, és nagyon sokat ebből tanulok. Tehát, hogy az okos mérőóra jó dolog, meg építsünk gridet és virtuális erőművet, ez egy szép projekt verbálisan, és akkor az ember kimegy oda, ő győzködi Mari nénit, húzza a kábelt, akkor hirtelen rájön, hogy mennyire összetett a világ, és abból is sokat tanulok, tehát ezért mindig a gyakorlati rész. És a legtöbbet pedig más emberektől tanulom. Tehát, hogy egyrészt kialakult egy kapcsolati háló, sokat beszélgetek, és mindenki jó valamiben. És lehet, hogy nem úgy gondolkodik, mint én, de mondjuk zseniálisan ért a villamos mérnökséghez, és leülünk, és akkor mond valamit, ami neki evidens, az nekem újdonság. És nagyon szeretek átmászkálni a dobozokban, tehát hogy ő tőle leszívok mondjuk villamos energiatudás 10%-ot, de az nekem 60%, mert megtermékenyíti az amúgy bölcsész tudásomat, csak kettő összekopízva meg lesz egy harmadik fajta tudás, úgyhogy igen, egyrészt ez nem elkerülhető, hogy forráskritika, olvasás, hatalmas mennyiségű tanulás, de hogy okos emberektől tanulni nagyon-nagyon jó, meg szórakoztató. A harmadik meg, hogy csinálni kell. Nagyon sokan ott vesznek el, hogy kitalálnak egy jó dolgot, és akkor vagy meg se csinálják, vagy azt mondják, hogy nem értem, miért nem működik. A terepre kell menni. Nagyon inspiráló. Köszönöm, hogy ezt megosztottad. És neked is készültem, Árpád, villámkérdésekkel. Villámkérdések, villámválaszok, és ezek nem is fogok már reagálni. No, az első, ami felmerül bennem, az az, hogyha újra kezdenéd a karriered, akkor mi az, amit másképp csinálnál? Talán többet figyelnék a családomra. Elég munkaholista vagyok.
Ezen nem lepődök meg. Ezt valahogy éreztem rajtad. Mi az a tanulási trükk? Ugye rengeteg könyvet olvasol, több száz cikk. Az a tanulási trükk, amit alkalmazol, és szerinted kevesen ismerik, vagy már annyira jó, annyira zseniális, hogy akár meg se osztanád, de most itt megosztod a podcast hallgatóival. Mi a legkomolyabb tanulási trükköd? Mindig megkérdezem, hogy ez mit jelent számomra. Nem csak úgy fogyasztom, hanem akár egy adat, akár egy érzelem, akár egy könyv, hogy ez most mit jelent. Miért szomorodtam el? Vagy mi az, hogy 42? Ez sok vagy kevés? Mindig azonnal megkérdezem, ami jön kívülről, hogy nekem ez mit jelent. És ezáltal jobban meg is marad, mert a válaszok beégnek, és létrejön az elmédben az összeköttetés, ami ezáltal visszakereshetővé teszi azt az adatot? Igen, kontextusba helyezem, és magamévá teszem, az azt jelenti, hogy meg is jegyzem, amúgy egész jó a memóriám, de hogy ha csak úgy fut, akkor információ özönbe érezzük magunkat. Én meg kifogom a halat, megsütöm, és leteszem magam elé, és megeszem. Meg van egy mintázatfelismerés, szerintem az fontos. Tehát minél kritikusabban gondolkodsz, annál jobban meglátod a mintázatokat egy szövegben, és akkor látod, hogy az értékes-e vagy sem. Zseniális. Ha csak egy dolgot mondhatnál, akkor szerinted minek köszönheted a sikeredet, azt, amit mára elértél? Szerintem az ember, engem körülvevő emberek rám hatásának. Nagyon sok történetet tudnék mondani, hogy ki hogyan változtatott meg jobb irányba, ki mit adott. És az, ami én most vagyok, az kezdve a szüleim, de tényleg a környezetemnek köszönhető. Mindenkitől kaptam nagyon sokat. Tényleg. És mi pedig rengeteget kaptunk tőled már eddig is, amit ezúton is köszönök. És az utolsó kérdésem az, hogy van-e olyan idézet, mondat, ami egyrészt akár most beugrik neked, vagy akár az életed mottója, vagy egy fontos gondolat, ami gyakran eszedbe jut? Hú, ez a legnehezebb kérdésed. Ami most maradjunk akkor az asszociációs játéknál, ami elsőre eszembe jutott, van egy kedvenc idézetem, az idő arca vízen, ami egy irodalmi idézet Stephen Kingnek a Sötét Torony sorozatából, de ezt szeretem ezt a mondatot, mert eleve az idő engem nagyon izgat mindig. Hogy telik, stb. De az, hogy az idő arca vízen számomra, az két dolgot jelent. Egyrészt az, hogy az idő szubjektív. És ha azt csinálom, amit szeretek, és jól megtöltöm az órákat percekkel, akkor gazdag az életem. A másik, az arca vízen nekem azt jelenti, hogy mindig a másik emberek tesznek boldoggá engem. Ez mindig emlékeztetem magam. Nekem az idő az arca vízen az azt jelenti, hogy éljek minél sűrűbben, és minél embercentrikusabban. És azért kell magam emlékeztetni, mert nem ezt csinálom. Tehát, hogy hajlamos vagyok elszállni, hajlamos vagyok olyan dolgokat csinálni, hogy utána visszanézek, és azt mondom, hogy most mi is történt tavaly, hogy most oké, valakinek kerestem egy csomó pénzt, de nekem életem egy van, tehát most pontosan hogy is van ez? Mindegy, ez volt a válaszom. Nagyon szépen köszönöm, és azt külön köszönöm, hogy kicsit beavattál így a személyes gondolataidba is, ahogy te az életedet látod és a körülötted lévőket. Zseniális beszélgetés volt. Alsó hangon egyébként legalább 5-6 startup ötletet így egy-egybe szerintem ki lehet húzni ebből a beszélgetésből. Mondom, aki figyelt, szerintem ezt meg is tette és meg is fogja valósítani. Árpád, nagyon hálás vagyok, hogy ránk szentel az idődet, és felnyitottad nekünk Pandora szelencét. Nekem abszolút az a benyomásom alakult ki, hogy te mint egy ilyen jövőhírnöke lennél. Így a társadalom és akár az emberiség számára is. Hogy érzed ezt? Nem tudom, engem ez nagyon érdekel, de én azt látom, nyilván a buborékomban is élek, tehát, hogy ezt csinálom, de hogy körülöttem rengeteg ember csinálja ezt. Lehet, hogy van, aki a munkájával mutatja meg, van, akinek jobb a beszélőkéje, van, aki jobban forgatja a pénzt és sikeresebb, de hogy én azt látom, hogy egy csomó ember igenis ezen gondolkodik, meg akarja csinálni jól. Én nagyon büszke vagyok arra, amikor látom ezeket a projekteket, amikről olvasok, és így azt látom, hogy az emberek igenis építik maguknak a jobb jövőt. Mindig a rombolás látszik jobban, meg mit tudom én, de hogy az, amit én csinálok, szerintem nagyon sokan csinálják, lehet, hogy nem olyan tudatosan, vagy lehet, hogy csak munkával is tettekkel. De hogyha meg tudom fogalmazni az ő céljaikat, vagy tudok nekik inspirációt, akkor hálás vagyok, mint ahogy
Neked nagyon hálás vagyok ezért a beszélgetésre, ezért nagyon kedves vagy, és csak azért nem reagáltam az ilyen nagyon kedves mondataidra, én nem érzem azért ennyire tutinak magam, de nagyon kedves vagy, és köszönöm, de azt, hogy beszélgethetünk, azért kifejezetten hálás vagyok. Én is hálás vagyok, köszönöm szépen, és biztos vagyok benne, hogy a hallgatók is nagyon hálásak. Szerintem ők is, közülük is lesz olyan, aki még visszahallgatja ezt a beszélgetést, és ennek fényében szintén segít, hogy minél több emberhez eljusson a podcastünk, hogyha értékelitek a podcastet, kedves hallgatók, minél több csillaggal, akár YouTube-on feliratkoztak a csatornára, lájkoljátok, vagy akár kommentben odaírjátok, hogy mi volt az a legütősebb gondolat, amit elvisztek ebből a beszélgetésből. És hogyha szeretnétek még többet megtudni a Karizma Podcastről, akkor ajánlom a Karizma Podcast Facebook csoportot, ahol háttérinfókat, előzeteseket, illetve ott lehet legelőször értesülni arról, hogy kik lesznek a vendégek a sorban. Végül pedig köszönjük szépen a támogatónknak, a Protektornak, egyrészt a kérdést is, másrészt a segítséget, és ti pedig, kedves hallgatók, menjetek fel a protektor.io-ra, ezt be fogjuk linkelni az adás jegyzetei közé, regisztráljatok be, és ott is mesterséges intelligencia, metaverzum, blockchain, akár a Bitrise Story-ról, tehát nagyon-nagyon sok témáról még mélyebben, még részletesebben tudtok tanulni, tájékozódni. Árpád, nagyon szépen köszönöm még egyszer, hogy itt voltál, és vidd hírét a jövőnek, minél több platformon, minél több ember felé, ezt kívánom neked. Köszönöm szépen. Én köszönöm. Sziasztok, kedves hallgatók! Találkozunk a következő adásban, és addig is a legjobbakat kívánom mindenkinek.